Szeretettel köszöntök mindenkit, és nem azért választottam ezt a helyet, mert szeretek itt fent lenni, hanem azért, mert nincs annyi kezem, hogy mindent fogjak. Nagyon örülök, hogy újra találkoztunk. Hogy azután a némasságra és bezártságra ítélt két év után újra itt lehettünk, hogy hallgathattuk ezeket a szép, múltőrző műsorszámokat. Ami egy picit engem elszomorít, hogy azt mindig tanítom a gyerekeknek, hogy a gyűjtött népdalok száma a tankönyvekben még úgy szerepel 140 ezer. Aztán egyszer egy tanfolyamon hallottam, hogy de már 200, és a legújabb szám 300 ezer lejegyzett népdalunk van. Abból nagyon keveset hallottunk itt, és remélem ez a szám, ez a fejünkben és a lelkünkben is emelkedni fog. Ami megint csak szinte mindenkire vonatkozik, az öltözik. Nagyon szépen köszönöm azt a sok míves, népies öltözéket, amit itt láthattunk felsorolni. Azt gondolom szinte időutazás volt, hogy láthattuk. A diátadást a következő módon gondoltuk. A szereplés sorrendjében kerülnek átadásra az oklevelek, és az oklevél átadások után fogom elmondani, hogy kik azok, akiket utána kérünk, hogy a műsorszámokból, műsorszámaikból egyetlen egyet kiválasztva énekeljenek nekünk. Népdalnál akár így is, ahogy Róza asszony, hogy a színpad előtt, mikrofon nélkül, de akinek úgy kényelmesebb szeretné, hogy jobban betöltse, még jobban betöltse zengőn a hangja, a termet, ők nyugodtan jöhetnek. Én is népdalokkal köszönjek el ettől a csoporttól, majd aztán jönnek a díjazottak, tehát a Róza díjasok és az arany oklevelet várjuk majd ide. Egy-egy dalt kérünk tőlük. Egy gyümölcstálat hoztam, lesz benne málna, alma és dió. Te túl rózsám, te túl a málnás erdején, a málnás erdején, én meg itten sírom. A bánott mezején, a bánott mezején. Pirózsalmam mosolyog módom tetőn, sárga kendős kislány sétál a mezőn. Szép a mező, megszépül a virágtól, vagy attól a sárga kendős kislány. Száraz díjó ropogtató, hegedűszö muzsika szó, tedd le babám a szűrődet, hadd ugorjak egyet vélem. Nem teszem le a szűrődet, úgyis ugrok egyet vélem. Nem teszem le a szűrődet, úgyis ugrom egyet vélem. Aki énekel, annak jár.